Kamerázok. Ja, kamerázok. Hello, piros! Most megyünk Siófokra bulizni. Jó lesz? Kicsit hülyeség. Köszönjük a kamerából. Csali vigyor! Marina, ne hallgass ilyen törögelmetet. Ne hallgass! Judit! Nyolcszor a pihenés, 8 óra szórakozás. Jó. Nagyon kajak. De most videózó vagy? Jaj, de jó. Régen volt már ilyen jó. Azért Boris lesz egy javatás. Sokkal többet kell inni, mint mondjuk megint 3 vodkát, és ugyanaz, hogy megint minden bort, érted? Érted? Munka 8 óra pihenés. Fölveszed